Fővárosi Közterületfenntartó Zrt. Elsődleges és legfontosabb feladatait a hulladékgazdálkodással és köztisztasággal kapcsolatos tevékenységek jelentik. Ebből adódóan kiemelt jelentőséget tulajdonít világunk, környezetünk tisztántartásának, rendezetté, egészségesebbé tételének és mindezen értékek megőrzésének. Az elmúlt évek tapasztalatai azt mutatják, hogy a fővárosi lakosság az FKF feladatainak ellátásán túl egyéb elvárásokat is támaszt a társasággal szemben. Egyre szaporodó azoknak a nevelési-oktatási intézményeknek, óvodáknak és iskoláknak a száma, amelyek szakembereiktől várnak hatékony segítséget az oktatásban, környezeti nevelésben. Ez azt a vállalat felé irányuló bizalmat jelenti, amely szerint számíthatnak az FKF együttműködésére a felnövekvő nemzedékek szemléletének, magatartásának környezettudatossá formálásában. Az FKF Zrt. Edukációs csoportja több úton tett lépéseket a gyerekek, fiatalok felé. Többek között az évek óta népszerű gyermek- és ifjúsági pályázatain, valamint a fővárosi nevelési-oktatási intézményekben folytatott oktatói tevékenységén keresztül vonják be őket a közös munkába. A cég a kommunikációs és PR stratégiájának sarkalatos pontjává a gyermekek oktatását tette, hiszen a környezettudatos magatartás minél fiatalabb korban alakítható ki a legeredményesebben. A gyermekeken keresztül elérhetővé válnak a szülők, a felnőttek is, így a szemléletváltás megjelenik és beépül a családok gondolkodásába, és előbb-utóbb pozitív hatása lesz a mindennapok gyakorlatában. A 2010-11-es tanévben a CSR program keretén belül vette fel a cég a kapcsolatot a fővárosi óvodákkal, iskolákkal, és hirdette meg ingyenes oktatásról szóló szolgáltatását, a környezetvédelmi oktatóprogramot. A társaságunknál létezik egy úgynevezett edukációs csoport, ami ezzel foglalkozik. Ez azt jelenti, hogy az iskolákba, óvodákba ingyen járunk ki, oktatást tartunk, tananyagnak ez része. Ugyan nem osztályozott, ezért szívesebben is csinálják a gyerekek, és alig várják már ezeket az órákat. A program szerint a cég pedagógusok segítségével kívánja bemutatni az FKF Zrt. Tevékenységeit, a vállalat sokrétűségét. Kiemelt témaként foglalkozik a szelektív hulladékgyűjtéssel, a hulladékok újrahasznosításával, környezetvédelmi kérdésekkel. A programot tanítási órákon, foglalkozásokon és előadásokon keresztül valósítják meg az edukációs csoport munkatársai, interaktív formában, oktatási segédanyagok, kiadványok, szemléltető eszközök segítségével. Az FKF Zrt. Életében nagyon fontos a környezettudatosság, a környezetvédelem. Felismertük, hogy ennek a leghatékonyabb eszköze a gyermekeknél elkezdeni. Ez szülte ezt a gondolatot, hogy szép írópályázatot és rajzpályázatot írunk ki. Immáron ez most már 5. éve, amikor eredményt tudtunk hirdetni, és ennek a sikere egyre nagyobb. A program népszerűségét mutatja, hogy mindig szép számmal érkeznek be a megadott határidőre az ötletesen, igényesen elkészített alkotások. A téma minden alkalommal az FKF tevékenységeihez, a hulladékgazdálkodáshoz, köztisztasághoz kapcsolódik. Központi szerepet kap a szelektív hulladékgyűjtés, újrahasznosítás, környezetvédelem. A pályázatokat sajtótájékoztató keretein belül hirdetik meg. A beérkező műveket szakmai zsűri bírálja el, a nyertesek ünnepélyes díjátadó rendezvényen vehetik át értékes ajándékaikat. A pályázatra beérkezett művekből minden évben nagyon szép és színvonalas album készül. A gyermekeket más módokon is megszólítja a vállalat.
Ha-hó, sziasztok! Szia! Szia! Hát te ki vagy? Kuka Manó vagyok. Ismeretterjesztő rövidfilmekkel mutatja be például a hulladék útját, vagy a fővárosi hulladékhasznosító művet. A filmek főszereplője Kuka Manó, aki az FKF gyermekprogramjainak emblematikus figurája. A társaság 2013. szeptemberében megvalósította nagyszabású uzsonnásdoboz akcióját, amelyet a jövőben is folytatni kíván. A projekt alapján minden fővárosi általános iskola első osztályába lépő kisdiák FKF-es uzsonnásdobozt kap, amely apró FKF-es ajándéktárgyakat tartalmaz. A tanévnyitón Budapest összes iskolájába és az agglomerációba egy uzsonnásdobozzal köszöntöttünk be, és így kívántunk mindenkinek nagyon jó munkát az új tanévbe. És pontosan most visszajelezték, hogy a gyerekek abba tartják a 10 óraigukat, és nem is hajlandók másba vinni, úgyhogy nagyon jó érzés volt, amikor a kollégáim kimentek, és ott látták a gyerekek fakjába ezt a uzsonnásdobozt. Tehát nem eldobták, megbecsülik, és erről emlékeznek. És elmondtuk nekik azt is, hogy a hulladék az tulajdonképpen érték, ebből energiát lehet előállítani, és olyan anyagokat, amelyek újrahasznosulva, ilyen ez az uzsonnásdoboz is. Az FKF Zrt. Minden évben részt vesz különböző rendezvényeken, ilyen például a Földnapjához kapcsolódó megmozdulás, ahol tevékenységeit, edukációs programjait népszerűsíti. Különös tekintettel a gyerekekre, akik minden alkalommal kipróbálhatják a cég környezettudatosságot fejlesztő játékait. Az FKF Zrt. CSR programjainak középpontjában tehát a gyermekek oktatása, szemléletformálása áll. Az, hogy milyen minőségű világban fogunk élni, kizárólag azon múlik, milyen gondolatmagvakat ültetünk el a felnövő nemzedékben, milyen magvak kicsirázásának lehetőségét teremtjük meg rajtuk keresztül, és képessé kell tennünk őket arra, hogy kisarjadt virágukat, a felelős gondolkodást mindvégig kitartóan ápolják. Nem kevesebbért, mint hogy földünk újra kényelmes otthonunk lehessen.